hatását feltéve, ha működik nekünk ez a Lampió. Jó, na, azt mondjátok, belsötétítettünk. Hogy látványos fények között. Igen. Akinek ott van egy ilyen közös, akkor nagyon komoly. Ott van el. Ezt legyen akkor. Na, ne. Na, most, hát nem tudom, mennyire fog jól látszani ez a videó. Jó? Ebbe is fogtok tudni majd segíteni, aki szeretne, de egy-két szót arról, hogy itt mit látok. Jó? Ezt szokták gömbalakba is mutogatni, van ilyen plazma gömbünk is, de én ezt is szeretem, ez egy ilyen olcsó kínai változat, hogyha esetleg a piacon vagy kínai boltban jártok, akkor nem egy nagy összegért lehet ilyet venni, javaslom, hogy vegyetek, mert otthon kiválóan alkalmas kísérletezésre egy ilyen eszköz. Ha valaki majd ide esetleg kijön, látja közelről, hogy középen van egy ilyen kis üvegtest, és abból két ilyen fémpöcök áll ki, és azokon a fémpöckökön indulnak kisülések. Ezek a kisülések, ezek ionizált gáz, ugyanilyen kisülés van például, itt mutatom nektek, ami erről van készítve, ezekben a fénycsövekben, amiket itt kikapcsoltunk. Na most, ugye a különleges ebbe az, hogy a fénycsövekre ezzel a lámpával lehet hatni. Most ez azért meg fogjátok nézni, hogy ez a kisülési cső, ez, meg ez a kisülési cső, hogy hat kölcsön. Na nézzük, hogy hát a szerencsével jár. Oh! Hát ez mi? Tehát, jó figyelni. Hát mondhatnám azt, hogy én vagyok a varázsló. Most olyat láttok, hogy lehet ezt a Jedi kardot, vagy ezt a kisülési csövet, ami egyébként hát ugye csak foglalatba ég, ezt egy ilyen eszközzel kigyújtani. Jó? Na most, mutatom nektek, hogy itt fogom. Meddig tart a kisülés? Felfogja. Ameddig fogom. De ez hogy? Ugye, mert ugye a mező az itt záródik az áramkör itt záródik a kezeket. Na most azért mutatok így a kamerának ilyetek neked is. Tehát. Na most, ha innen átfogok ide. Akkor fordítva. Akkor ilyen ügyeseket lehet bűvészkedni. Na most, hát persze, aki nem hisz a személynek, annak mondom, hogy ennek a környezetében rendkívül erősen változik az elektromos mező. Mondok olyat, amit mindenki tud, vagy mindenki ért, hogy az elektromos mező akkor jön létre például, amit mindenki csinál, hogy megdörzsöli a műanyag vonalzóját, fölállítja a haját. Ez a mező annyiban különbözik, hogy ez rendkívül gyorsan változik. Nagyon gyorsan változó elektromos mező, látjátok, hogy ez távolság függő, hogy tudja kigyújtani ezt a fénycsövet. Tehát ez a mező ez nagyon gyorsan legyöngül, tehát itt távol már nem hat ez a mező. A gravitációs mezőt mindenki átért, mert folytonos a hatás. De elektromos mező erős változása az nem mindig könnyen kimutatható. Ezért jó ez az eszköz, mert ennek rendkívül erős a mezeje, az kigyújtja ezt a fénykardot. Hát nem, a fénykard ez már félrebeszélek, hanem kisülési cső, amit hát mindenki használ. Egyébként mondom, hogy ez a kisülési cső már kiszerelt, tehát ez egy eldobott. És ezt is lehet fényre bírni. De ezt a betennénk a foglalatba, ez már nem működne. Csak mondom. Jó, és persze attól függ, hogy hol földeljük, attól függ, ez így is. Hát most, dehogy nem, erre is van mező, meg erre is van mező. Ott világít ez, ahol a mező legyöngül. Hát sem mind a két kezem felé is gyengül a mező. Nem azt mondom, két keze között. Szépen világít így is, úgy is. És hát ugye szépen lehet tesztelni, ha próbálom, hogy a kamera is lássa.
lehet tesztelni, hogy hol milyen erősem ez. És ez irányfüggő is, hogy a mezőnek a tesztelése irányfüggő is, mert nézd meg, hogy nem gyúlik be a mező. És a mező nem gyújtja be, puff, most. Jó? Tehát nem mindegy, hogy hogy fogod, meg az sem mindegy, hogy milyen irányból tesztelgeted ezt a mezőt. Látod? Az így, látjátok, hogy nagyjából ugye ilyen távolság volt így is, meg így is. Most is most gyúlik ki. És ha a távolodsz, akkor nem gyújtja ki. Na, ki akar esetleg fénykardozni? Tehát nem én azt hiszem, hogy én vagyok a varázsló. Senki? Már legyen, de ez majd nincs. Gyere, Bence. Fogod. Nem válszhat meg. Húztra kapusz. Csak ne érj hozzá. Bence nagyon ügyesen. Húzd Bence kapusznit. Ki akar a Bence... Zoli. Bencének a Jedi társa lenni. Én menj. Te még nem voltak így, gyere. Téged Bencének hívnák. Próbálgatod a mezőt téged, hogy hívnak? Márk. Márk? Gyere Márk ide. Márk a, nem kap ilyen nagy kardot, gyere. A Márk az egy ilyen kis kardot kap. Ezt is már kidobták a tesztból, hoztam be, egyetem szólna a videóval mondani. Na, próbáld ki. Jól legyen. Össze nem kell kardozni, mert ezzel csak lejátsszuk a csillagok háborúját, de nem fogunk. Próbáltad rövidebbre is fogni a kardodat. Úgy is ráközös. Te is így próbálgathatod. Így is. És mi lenne, ha hozzáérne? Hozzáérhatod. Attól nem lesz baj, hogy hozzáér. Jó? Semmi baj nincs akkor se, hogyha hozzáér. Van, ugye? Tehát azért nem javaslom, hogy érjetek hozzá, mert már kicsi áramütést lehet a kézbe is érezni. Jártam be is, ugye? Jó, hogyha nem fogjátok, hogy nem értek hozzá, ne érjünk hozzá, mert akkor túl nagy áram megy, és a túl nagy áram megy, aztán kézbe is érezhetitek. És ha a kézzel hozzáérne? Hát, ezt meg szabad fogni kézzel. Ez full biztonságos, csak ugye akkor a mezőt én annyira leszedem a mező energiáját, hogy nem fogja tudni ki. Tehát a mezőt az én kezem leveszi. Te vagy a? Márk. Jó, Márknak a lámpáját az betesszük egy ilyen papír tartóba, jó? És akkor próbáld így, Márk, jó? Tehát ugye az áramkő még úgy záródik, hogy a papíron keresztül. Mert a papír az a mezővel szemben nem nagyon szigetelt. Jó? Vicces, de... Most próbáld csak a... Kicsit fordulj, ez a látod? Nézzetek csak, hogy van? Már jó, ugye? Üle, mert a hülyeséget te sem írtad ki. Azt figyeljétek, ugye itt csak a papír fogja. Vesszük ide óra. Itt fog, csak a papírt fogja, mert pont olyan hosszú, tehát fog meg kicsit. Tehát aki hitetlen, annak mutatom, hogy ha ezt bedugjuk, akkor pont végigéri. Itt hozzáér az ujjam. Ki gyújtja? Nem. Hát, nehéz leellenőrizni. Viszont ha egy kicsit kidugjuk, akkor meg tudjuk azt csinálni, hogy nem érünk hozzá. Kihúzom 20 centire, akkor itt, ha végét fogom, akkor biztosan csak a papírt fogom. Jó? Hogy van? Már próbálom, de meg, hogy csak a papírt fogod, ugye? És megpróbál kigyújtani a... Gyönyörűen működik. Tehát a mező még úgy is zárul, hogy a papíron keresztül. Papíron keresztül. Jó? Na egy fél pillanatot még, hogy egy érdekes dolgot nem mutattunk meg. Kicsit legyetek szívesek, jó? Jó.
Ide tesszük ezt a vízzel telt flakont. Megpróbálom beállítani, úgyhogy megálljon rajta. És akkor kifejtik, gyere, te vagyok. Már. Még mindig a már. Ugye a márnak kell fogni ahhoz, hogy világítsa a lámpa. Na. Nem, ez gyönyörű lesz. Kifejti meg, hogy mitől világít a lámpa. Hogy záródik a mező? Hát ezzel a műanyag flakonon keresztül. Tehát még így is sikerül kinyújtani a lámpát. Ha elforgatjuk, akkor ott alszik ki, ahol már gyenge a mező. Tehát szigetelőn keresztül is le tudtad zárni a mezőt. Már? Oda nézd, milyen hosszan kihúzzuk, és még mindig a papíron keresztül fogom, simán kigyulladni. Jó, a kicsit még legyetek türelmesek. Mindjárt befejezzük, ugye ezt máskor nem tudom eljött föltenni viszont. Megpróbálom itt még beállítani. Csücsi lesz, jó? Tehát azt is lehet csinálni, hogy a lámpát távolítod. Ha elég közel kerül a lámpa, akkor kigyúlik a... és nem is kell gyakorlatilag különösképpen. Fogni, hát azon a részen, ahol én megfogom, ott letestelem, tehát gyakorlatilag mögötte nem nagyon világít, de azért látszik, hogy az ujjam mögött is egy kicsit világít. No, látjátok? Azért nem igaz, hogy az ujjam mögött nincs mező, én nem oda rontatom. Az ujjam mögött is egy kicsit világít. Gyakorlatilag ott világít ez a cső. A neon cső, mondhatjuk, ahol erős a mező. Ahol erős a mező. Jó, akkor ennyi percünk van, még gyakorlatilag nem nagyon van. Köszönjük szépen a videó fölvétel. Nagyon jó közleműködtetek. Figyeljetek!